Azt még nem is meséltem el nektek magamról, hogy én egy pár hetesen egy kitett cica voltam, és egy közért hátsó raktáránál kéreckedtem be, hogy valamit adjanak enni, és akkor anyának mondták, hogy nem kell egy cica. És akkor anya megmondta, hogy nem kell, mert most pusztult el egy. És akkor anya hazatekert a boltból, és visszatelefonált, hogy hozzátok mégiscsak azt a cicát. És akkor elhoztak engem, bevallom őszintén, tiszta kosz voltam, csupa bolha meg minden, úgyhogy képzeljétek el, hogy anya úgy takarított, hogy belefértem a zsebébe, mert olyan picike voltam, 10 deka körülbelül, de hát ez most már nem látszik rajtam, hála Istennek, mert nagyon válogatós lettem, mert anya mindig a legjobb finomságokat hozza nekem, de azt ugye sajnos ebben a videóban nem mondhatjuk el, hogy milyen finomságokat. Valamit viszont nem tudok megenni, füstölt virslit, a simát azt igen, a füstöltet azt nem, már akkor fáj a hasam, és akkor kihányok mindent, mert ugye el lettem kényeztetve ezekkel a nagyon finom kajákkal. Úgyhogy üdvözöllek benneteket, jók legyetek, azt elmondom, hogy megint összesaraztam mindent, úgyhogy ennyi, sziasztok!